Jó délután mindenkinek. Mondom, csinálok már egy videót, hogyha már nem is csináltam, vagy nem tudom mióta, na mindegy. Jó pár napja. Szóval igen, itt dobálom itt a telefon, hogy mi az MP4. És akkor... Jó, abba hagyom. Na, és akkor... Sok dologról kéne beszélni. Nem tudom miről, mert elfelejtettem. Úgy basztam most a bokám, vagy meg térdem. Itt fel is van dagadva, most nem fogom mutatni, mert nem akarok felveszkedni, de kurvára fáj. Bejön megkergedett. Úgy erővel belebasztam a padba, na mindegy. 8-osok vagyunk, na mindegy. Szóval... Bocsi, csak írtak. Annyira fasz a videót, hogy csinálok, ugye? Ugye? Nem tették fogtok le. Bocsi. Na, szóval, először is. Hát. Na mindegy. Gameplayt még most nem fogok tudni feltölteni. Mert én nem tudom mivel felvenni. Vannak még lementve gameplayek, de azt, hogyha nem most akarom feltöltögetni, mert hogyha mondjuk egy hosszabb időre nem lennének gameplayek, akkor nem akarom most feltölteni, hanem akkor azok jó lesz. Szóval... És... A másik, hogy az ötödikesek miért ilyen kicsik. A másik, miért van az, hogy már tudnak jól öltözködni. Szóval én még ötödikes koromban bazd meg bakkancsba jártam, meg stb. Szóval érted, ez a kis nyomiságos szint. Most már azért egyre jobban, érted? Mert azért kifejlődik az a stílus szerintem mindenkinek, hogyha mondjuk nincsen mindenkinek stílusa, mert azért van egy olyan pár gyerek, aki jó, lehet, hogy most köcsög leszek, de eléggé szakadozott, meg tudja szerintem mindenki venni azt a minimális értékű cuccot, na mindegy, és akkor nem tudnak fürödni, mert már tavaly volt, bazd meg megint elkezdtem, bocsi! Elígy innen! Na mindegy. És akkor, hát elég idegesítő, hogy ilyenek, na mindegy, de most már egyre jobban, meg komolyan mondom, a gyerekek 150 centinél kisebbek. Nincsen olyan, aki 150 centinél magasabb, 5-es, 6-os gyerek. Jó, aztán van egy-kettő, de azok olyan 155, 60, de az nem sok, az kurvára nem sok. Egy 5-esnek azért már minimum olyan 155, 57, 60-nak kéne lenniük. Egy 6-osnak már 165, egy 7-esnek már olyan 175, és én vagyok 8-os, 180 centi most jelenleg. Jó nagy, mi? 44-es lábbal, már lassan 45-ös, nem mindegy. És ez ki ez? Na mindegy, lehet anyám. Nem. Na mindegy. Szóval, és ez nagyon kicsi. Hogy akkor lemennék alsó tagozatba, most mondjuk lemennék a Kisfügybe, és akkor megnézem, hogy az elsős mekkora. 5 centis, bazd meg. Szóval, és akkor még én vagyok a nagy óriás, tököm tudtam, én meg össze-vissza minden. Bocsi, hogyha halljátok a kutyákat, nem tehetek róla. De hogyha nem halljátok, akkor meg szerencsétek van. Na mindegy. És kicsit idegesítő, hogy jó, sokkal jobb, mint hogyha azt mondanák, hogy te kis törpe, hogy nézel ki, össze-vissza minden mondanának.
mint hogy azt mondják, hogy te óriás, már nem férsz ki az ajtón, milyen ott fent a levegő, és ha érdekel, még itt is jó. Szóval, értitek. Na mindegy. Közben tényleg anyámék jöttek haza. Haha. Na mindegy. Fogok csinálni egy olyan videót, hogy még azt nem mondom el, legyen meglepetés, hogyha hülyének néztek, hanem nem. Majd, hogyha idősebb leszek, akkor azt elmondom, hogy én miért hiszek mibe és hogy miért. Mert én azt még nem akarom, hogy tudják olyan sokan. Mint hogy annyian néznének, bazd meg. Jaj, de hülye vagy te. Na mindegy. Szóval, értitek. Majd lesz egy olyan videó. Addig is. Sziasztok. Tschüss.